Kedves Icani, hiszed azt, hogy Jézus Krisztus az Isten Fia és a te életed személyes megváltója? És megvallom. Igen. A hited és vallomásod alapján és az Úr Jézus Krisztus parancsára alámerítünk az Atyának és a Szentlélek Isten nevében. Ámen. Hiszed azt, hogy Jézus Krisztus az Isten Fia és a te életed személyes megváltója? A te hited és vallomásod alapján is Jézus Krisztus parancsára alámerítünk az Atyának, a Fiúnak és a Szentlélek nevében. Ámen. Kriszti, hiszed azt, hogy Jézus Krisztus az Isten Fia és a te életed személyes megváltója? Hiszem. A te hited és a te vallomásod alapján és a Jézus Krisztus parancsára alámerítünk az Atyának, a Fiúnak és a Szentlélek Isten nevében. Ámen. Imádkozzunk, álljunk fel és adjunk dicsőséget Jézusnak. Köszönjük neked, drága Úrunk, mennyi Atyánk, a Jézus Krisztus nevében ezt a három testvért, aki megvallotta az ő hitét is. Köszönjük azt, Uram, hogy te elfogadtad őket. Köszönjük azt, Jézus, hogy te építed ma is a te gyülekezetedet. Gyönyörködünk benned, szeretünk téged, és hálát adunk neked mindenért. És köszönöm, Uram, hogy te munkálkodsz mindazok szívében, akik most eljöttek, itt voltak. Kérjük azt, Uram, hogy a te kegyelmed nyugodjon meg mindannyiunkon, és legyünk betelve a te szellemeddel, a te örömöddel, a te dicsőségeddel, a Jézus hatalmas nevében. Áldott legyen az Úr. Ámen. Amen. Amen. Énekelni fogunk egy éneket, kettőt is, majd az ének után a Lőcsi Józsi testvér kérjük, hogy közösen is.